Sziasztok srácok, ebben a videóban Fortnite-ozni fogunk, de nem akármilyen Fortnite, mert nem csak simán fogunk Fortnite-ozni, hanem most egy kreatív mapra fogunk ellátogatni, ami mondjuk elég furcsán hangzott, de mindegy. Aminek a neve nem más, mint Heroes Box PvP. Én azt mondom, nagyon szeretem ezt a játékot, mert hát elég sokat játszok vele. Nem tudom, ti hogy vagytok vele. Na, úgyhogy most ilyet fogunk játszani. Egy pillanat, csak kicsit ugye megállítom a videót, szokásos. És itt is vagyunk akkor. Hát meg tölt a játék, meg dobva egy pár embert. A Fortnite-nak a hangját kicsit lejjebb veszem, mert hát azért elég hangos. Legalábbis nekem ti videóban lehet, hogy nem halljátok, annyira nem jön át, de hangos. Na ilyen sokan leszünk. És megint nem állítottam be azt a skint, a main skinünket nem állítottam be. Hát de srácok, nem baj, ezt most elfogadjátok tőlem, addig várakozzunk. Szerintem meg inkább addig megállítom a videót, mert itt úgyse jönnek emberek. Hát igen, ebből megállítás lesz. Addig, amíg várakozunk, elmondom, hogy mit érdemes tudni erről a box PvP-ről. Azt érdemes tudni, hogy mindig kapcsolni a szupererőt a játék elején. Mondjuk kapsz double pump, ilyen van, hogy double pump. Van kétszeres heal, kétszeres damage. Na majd meglátjátok, úgyis invisible. Na majd meglátjátok, amikor mindjárt kezdődik a játék. 3, 2, 1, és el is kezdődött. Persze ugye még tölt egy kicsit, meg minden, ez természetes. Igen, kicsit laggolok, de hát ez az OBS miatt van. Autóhílt kaptam. Jó, oké, ez meghalt. Halt. Meg így láthatjátok is, hogy azért mennyire tudok játszani. Nem úgy értettem, hogy mennyire tudok, hanem mennyire játszok. Mennyire tudok játszani, igen, nem hiszem. Milyen jól, hanem hogy mennyire. Az, hogy milyen jó, az túlzás. Na igen, például ilyen szoktak történni. Ezt én már mindig meg fogom vágni. Na itt is van, indul a második kör. Ebben a körben hát 2 killem lett, nem valami sikeres kör. Na de majd a következő. Hát New Season Guns, ez se a legjobb egyébként, mert az Infiltrator-t, amit mondtam az első videóban, nem vagyok olyan jóba vele. Az Infiltrator-t nem szeretném. Ó jaj, ez fájni fog, remélem, hogy nem jönnek rám 3 oldalban. Jó, kicsit híleljük, mert azon nem fognak halni. Szerintem ez egyértelmű, ezt most meg fogod elvitelni. Nem, ez olyan jó. Na, igen. Ja, igen. Nem sikerült, nem baj. Jaj, nem én raktam le a falat. Ez hogy került ide mögém? Na, már csak 2 ember ér rajtunk kívül. Az egyik az itt van alattunk. Szerintem mind a 2. Ott jó, kín van a körbe. Szerintem lassan meghal. És nyertem is, srácok, GG. Na, ez nagyon jó kör volt. Meg se kellett állítjam a videót, mert hát egyszerűen rögtön meg is van. Na, most gyorsan lecsekkolom, hogy megy a felvétel. Egy másodpercet kérek. Igen, megy. A gárdokat kaptam, csak hát beboxoltam őket, igen. A gárdon megöltek egy embert, ami amúgy jó. Ajaj, nagyon szépnek. Nem szeretnék free kérni, de hát sajnos most sikerült. Na, itt is vagyunk újra. Ezt értünk. Miután megölték egymást az emberek. Jaj, hát ő is egy free kill, 2-szeres damage-e van, látom a tauláján. Instant reloadot kaptam egyébként, srácok. Jaj, hát ezt jó kiszedte. Nem szeretném most, hogy megölnél engem, de hát
Ahhoz képest, hogy nem tudok másmit csinálni. Jaj, pedig azt hittem, hogy tudok védekezni. Egyébként srácok, a mappódot azt itt láthatjátok fönn a képernyőn. Itt, nem is tudom, látjátok az egeremet. Itt van fönt. Heroes Box VP. Ezt majd, ha tudom, leírom a leírásba. Majd csekkoljátok le. És játszatok ezen a mappon, mert nekem nagyon tetszik, hogy nem akarom reklámozni, de hát most sikerült. Már nem azt, hogy én nem tudok mappot csinálni, nem is fogok szerintem. Talán egyszer ilyen nagyon egyszerűt. Nem tudom. Úgyhogy igen. Gondoljátok, akkor lépjetek, játszatok. És majd, ha akartok, TikTokon szoktam live-olni egyébként. Gondoljátok, akkor meg leírásba leírom a nevemet. Gondoljátok, kövessetek be. Nézzétek a live-okat, mert TikTokon live-olni is szoktam, amikor tudtok velem játszani. Még nem tudom, hogy akarnátok-e, de ha akartok, akkor tudtok, ez a lényeg. Na hát én azt mondom, hogy akkor nézzük is, hogy mi legyen a következő Superpower. Igen, tölt egy kicsit, meg az FPS-ek itt droppolnak lefele, folyamatosan. Na most mi történt? Na már. Nem már. Oké. Nézzük, mit kapunk. Egyelőre a loot normálnak tűnik. Szerintem valami autóhiat, vagy ilyet kapunk. Ilyet szokott néha csinálni, úgyhogy ezekre megfigyeljetek oda. Hát double pump. Még ilyen lagos, nem tudom, hogy jó a double pump, de... Jézus! Gyorsan. Na srácok, hát ennyi lett volna ez a videó, köszönöm szépen, hogy végignéztek. Még a végére egy gyors locker tour belefér egyébként. Itt vannak, ilyen skinjeim vannak, ugye ezekből megvan minden style, majdnem az összes. Backbling, semmi amúgy érdekes, vagyis hát azért vannak, de hát hogy így Chapter 2 Season 2 is vannak rajta, a Chapter 2-s cuccok, meg minden jóság. Ezek már olyan fontosak, hát emotok közül meg hát nincs valami sok jó. Jézus, arra véletlen nyomtam rá. Na hát srácok, köszönöm szépen, hogy végignéztétek. Én Bazsix voltam, és sziasztok!